Sziasztok! Ma egy igazi nyelvi fejtörőre hívlak titeket. Olyasmire, ami elsőre talán ijesztőnek vagy akár lehetetlennek tűnik, de a végére ígérem, mindannyian megértitek majd a zseniális logikáját. Na, készen álltok egy kis agytornára? Na, akkor vágjunk is bele. Íme ő az, a magyar nyelv egyik leghosszabb és leghíresebb szava. Hagyok egy kis időt, hogy befogadjátok. Lenyűgöző, nem igaz? És tudom, mi a első kérdés, ami mindenkiben felmerül, ez hogy a csodába lehet egyetlen szó, nem csak valaki egymás után rakott egy csomó betűt? A rövid válasz az, hogy nem. Ez egy tökéletesen logikus, nyelvtani szabályok szerint felépített szó. De mielőtt lelepleznénk a titkot, játsszunk egy kicsit. Gyerünk, próbáljátok meg kimondani. Semmi gond, ha nem megy elsőre, ez egyfajta nyelvi extrém sport. Sőt, ha van kedvetek, vegyétek fel, és mutassátok meg a legviccesebb próbálkozásokat. Szóval, itt állunk a mi nyelvi Mount Everestünk lábánál. Ez a szó tényleg egy rekordtartó, és tökéletesen megmutatja, mire is képes a magyar nyelv. De ahogy a hegymászók mondanának, a legmagasabb csúcs is meghódítható, ha ismerjük a helyes útvonalat. Jöjjön is a nagy leleplezés! Mi a titok a bonyolultság mögött? A kulcs egy nagyon egyszerű és szerintem zseniális hasonlat. Képzeljetek el egy vonatot, egy szóvonatot. A magyar nyelv ugyanis egy úgynevezett agglutináló nyelv. Ez a tudományos kifejezés valami nagyon egyszerűt takar. A szavainkat úgy hozzuk létre, hogy egy alapszóhoz, a mozdonyhoz szépen sorban egymás után hozzákapcsolunk újabb és újabb jelentéssel bíró elemeket, a vagonokat. A rendszer pofon egyszerű. Van egy mozdony, a szótő. Ez adja az egésznek az alapjelentését, ez határozza meg, merre megy a vonat. Aztán jönnek a vagonok. A képzők, a jelek, a ragok. Mindegyik egy újabb kis információt, egy újabb jelentésréteget ad hozzá az egészhez. Na, akkor nincs más hátra, építsük fel együtt ezt a gigantikus szót vagonról vagonra. Látni fogjátok, hogy ez az egész nem is olyan félelmetes, ha darabokra szedjük. Indul a vonat, a mozdonyunk, a szent szó. Ez az alap, a kiinduló pont. A jelentése tiszta és egyszerű. Meg vagyunk, szuper! Akkor jöhet is az első vagon, a sékképző. Ezzel a melléknévből egy csapásra főnevet csináltunk. A szentből így lett Szentség. Ugye, hogy logikus? Most figyeljetek, mert jön egy kis csavar. Rákapcsolunk több vagont is. A megtelen és az étképzőket. Ezzel nem csak igét faragtunk belőle, de az egész jelentését a visszájára fordítottuk. Megszentségtelenít, vagyis meggyaláz, elveszi a szentségét. Újabb vagon érkezik, a hetetlen. Ez a lehetetlenséget fejezi ki. Tehát most már ott tartunk, hogy valamit lehetetlen meggyalázni. Megszentségteleníthetetlen. Kezd összeállni a kép, ugye? Oké, most kapcsolunk 5. sebességbe. Ez a vagoncsoport, ségeskedéseitek már sokkal többet tud. Behozza a képbe a tettetést, a ti személyeteket, ráadásul többes számban. Lényegében azt jelenti, a ti ismételt tettetésetek, amivel úgy tesztek, mintha megszentékteleníthetetlenek lennétek. Bonyolult, de még mindig szabályos. És megérkeztünk a végállomásra. Az utolsó vagon a szerelvényen az értrag. Ez adja meg az egésznek az okát vagy a célját. Tehát az egész szó egyben valamiért, ami a ti megszentetékteleníthetetlenséggel való ismételt tettetésetek. Hát nem elképesztő? Na de, és ez nagyon fontos, ez nem csak egyedi eset, egy nyelvi bűvésztrükk. A szóvonat elve a magyar nyelv mindennapi működésének az alapja. Ez nem a kivétel, hanem maga a rendszer. Hogy bizonyítsam, nézzünk két sokkal, de sokkal hétköznapi példát. Indul a barát mozdony, ráaggatjuk a vagonokat, és már is megkapjuk, hogy barátnőmmel. Vagy a házmozdonyból így lesz, hogy házaimban. Látjátok?
Ugyanaz a logika, csak sokkal rövidebb vonatokkal. És most jön a leglátványosabb része az egésznek. Most fogjátok igazán megérteni, hogy ez a fajta nyelvi építkezés miért olyan elképesztően hatékony. Hasonlítsuk csak össze ezt az egyetlen magyar szót az angol megfelelőjével. A lényeg pontosan itt van, ebben a hihetetlen sűrűségben. Amit mi magyarul egyetlen logikusan felépített szóval ki tudunk fejezni, ahhoz az angolban egy körülbelül 10-12 szavas mondatra van szükség. Egy egész mondatot csomagoltunk bele egyetlen szóba. Brutális, nem? De mielőtt bárki megijedne, gyorsan szögezzük le. A való életben, a hétköznapokban a magyarok nem dobáloznak ilyen szavakkal. Ez a szó a nyelvben rejlő potenciált mutatja be. Egyfajta logikai játék, de nem a mindennapi kommunikáció része. Szóval nyugi. Végezetül egy gondolat, ami talán mindent összefoglal. Az ilyen szavak létezése nem a nyelv bonyolultságát bizonyítja, hanem éppen a szabadságát. Azt mutatja meg, hogy a nyelv mennyire kreatív, precíz és elképesztően formálható eszköz tud lenni. Remélem most már ti is egy lenyűgöző logikai játékként gondoltok rá, és nem egy ijesztő szószörnyetekként.